Cavallero, hey, Cavallero. Gyere ide, Picur, Kavi, gyere babám. Ügyes vagy, jól van, gyere szépségem. Na gyere, gyere, gyere Kavi. Cavallero, nem pupos, yes. Szépen babám, gyere. Jól van, ugatnak a nagy lányok. Ügyes vagy, gyere babám. Jól van. Ügyes vagy. Gyere Kavi. Jól van, vettem. Gyere szépen. Gyere babám. Cavallero, hey. Kavi. Ügyes vagy. Jól van, gyere Kavi. Gyere, hey picim. Kavi. Cavallero, hey. Picsak. Gyere babám, gyere, gyere, gyere. Gyere, gyere, gyere.